Sok szeretettel köszöntelek ismét a DTEA Follow-up című műsorának újabb részében, ahol ezúttal Dobsa Bea lesz a vendégem. Szia Bea! Szia, Tomi! Aki, mint az összes vendégünk, ugye, nálam végezte az oktatóképzését, az alapképzést, és azóta egyébként már Balin is megfordult, nem csak hogy megfordult, hanem ha jól tudom, majdnem egy évet eltöltöttél ott, igaz? Igen, 9 Úgyhogy 9 hónapot, úgyhogy Katához hasonlóan azért neki is bőven vannak ilyen emlékei, de én szokás szerint visszakanyarodnék először oda, hogy vége lett a képzésnek, és hogy először is mennyi idő telt el a Bali és a vizsga között. Bali és a vizsga között én ugye 2024. június 16-án talán akkor volt a vizsga, egy vasárnapi napon. Nemrég volt a 2 éves Nemrég évfordulója. volt, igen, igen. És tavaly februárban mentem ki Balira, Mhm. és évvégén jöttem vissza. Amúgy vicces, hogy említett Katát, én Katáról rengeteget hallottam, de Balin találkoztunk először. Na, hát ez tényleg vicces. És hogy telt, úgymond így jógaoktatói szemmel, hogy telt az átmeneti időszak? Elkezdtél esetleg órákat tartani? Igen, igen. Szóval, ha jól emlékszem, akkor említetted is, hogy érdemes, ahogy igazából lelépünk a szőnyegről a vizsga után, érdemes belevágni az oktatásba, és ne várjunk vele túl sokat. Nekem erre van még egy személyes példám is, mert például a vezetést azt pont az ellentéte alapján csináltam, hogy nem kezdtem el vezetni, és azóta sem vezetek. De Úgyhogy hogyha emlékszel, akkor én pont ezt hoztam fel példának, hogy ugyanúgy, igen. mint a jogsival, ugyanúgy azonnal ki kell menni a forgalomba. Ja. Nem emlékeztem, de igen, azzal is az kellett volna. Úgyhogy úgy voltam vele, hogy na jó, ez biztos, hogy másképpen fogom csinálni, és igazából megvolt a vizsga, és én már következő héten, ha jól emlékszem, kedden interjúra be voltam hívva a Life1-be, ugye konditeremben kezdtem el oktatni, illetve most is ott oktatok, Uh-huh. és meg is kaptam azonnal ott helyben az állást, úgyhogy már ugyanazon a héten, a vizsgát követő héten helyettesítettem a Life1-ben, ami nagyon érdekes volt így a magamban lezajló folyamatokat illetően, mert nyilván nem gondoltam, hogy én még ilyenre képes vagyok teljesen, mert hogy Vagy hogy már képes vagy arra, már gondolsz. igen, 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 igen. Szóval, hogy nyilván megtartottuk az órát, és levizsgáztunk, de azért még nekem el kellett jutnom úgy fejben oda, hogy Még le se csapódott. igen, amúgy én tudok jóga órát tartani, és teljesen őszintén én nem gondoltam. Az egyetlen oka arra, hogy elkezdtem már interjúzni, illetve hogy elmentem az interjúra, mert a barátnőm, aki úgymond javasolta, ő is ott órát tartott akkor, mondta, hogy őt nem vették fel elsőre, és akkor gondoltam, akkor előre dolgozom, és elmegyek egy interjúra, és ha nem vennének fel, akkor majd következő körben megint megyek, de felvettek, úgyhogy Nem vették fel elsőre, ez érdekes lenne abból a szempontból, hogy aztán később ugye bekerült, hogy mi lehetett vajon az oka az Ö, elsőnek. ezt nem tudom teljesen, és ő amúgy nem is jogaoktató volt, ő másmilyen Ja, órákat értem. tartott, csak ő ajánlotta, hogy próbálja meg, illetve ugye Vera, akivel ugyancsak beszélgettél, Igen. neki én az ő óráján ismerkedtem meg úgymond a jogával, és ezért is gondoltam, hogy tök jó irány az, hogy nyilván ahogy ő is mondta, egy konditerem, meg ahogy te is mondtad a Verával való beszélgetésedben, egy konditerem az azért teljesen más közeg, mint mondjuk egy stúdió, de azt gondoltam, hogy hogy azért megvan az a platform, hogy el tudod az emberekhez juttatni, meg tudod velük ismertetni a jogát. Hát abszolút, sőt, én magam is tartottam konditerembe órákat, és akkor azért már több éves tapasztalat volt mögöttem, tehát megvolt az egyből az a diszkomfort érzet, hogy milyen hiányaim voltak, de ugyanakkor meg pont arra tanít, hogy tud magad, vagy folyamatosan tanítsd magad függetleníteni a külső körülményektől. Szóval így utólag már azt mondanám, hogy hát haladóknak való. Csak inkább az a probléma, hogy általában a kezdők szoktak ott találkozni a jogával. Igen. Hát szerintem ott a jógaoktatás, tehát hogy az ászanáknak, illetve az instrukcióknak az átadása az egy dolog, illetve a térnek a tartása az egy Pontosan. nagyon-nagyon nagy dolog, mert amikor dobálják az emberek a súlyokat, amikor hallod a zenét, mert a másik teremben crossfit van, Uh-huh. és úgyis
meg kell, vagyis nem is úgy mondanám, hogy meg kell, de meg szeretnéd adni ezt a kis bensőséges oázis érzést az embereknek, De azt hogy ez egy plusz szerintem kihívás, nem? igen, az egy nagy kihívás. De én amúgy mindig arról voltam híres, hogy mély vízbe dobom magam, úgyhogy, ez csak ennek egy lépése volt. De hát akkor te is, aláírod, hogy azért ez így volt jó, nem? Ez így volt jó, igen. Én amúgy úgy nagy általánosságban is mindig azt hiszem, hogy nincs rossz döntés, hogy ez mindennek úgy kellett lennie, ahogy történt, de meg ugye az volt a célom, hogy minél több, órát, tartsak, minél több tapasztalatot szerezzek, és minél nagyobb kihívás elé állítsam magam, úgyhogy ez 100%-ban teljesült. Hát igen, egyébként most egy picit elgondolkodtam ezen, amit mondtál, hogy nincs rossz döntés. Ö, én az ilyen nagy megmondásokban mindig automatikusan beleköt az agyam, de de persze értem, hogy mire gondolsz, és osztom is. Csak talán tegyük hozzá, hogy, hát amennyiben önazonos. Szóval, hogyha belülről jön, hogyha tényleges saját döntés, akkor valóban. Igen, Abszolút, ezzel egyet tudok abszolút. érteni. Hát, úgy is értem, hogy minden elvisz valameddig, minden döntés. Szóval, hogy azért Mhm. nem gondolom, hogy lenne rossz, hogyha követed tényleg a saját tudásodat, akkor az adott információ, tehát a rendelkezésre álló információd alapján gondolom a legjobb döntést próbálja az ember meghozni. Vagy ha rossznak is tűnik, Aha, semmi értelme rajta keseregni. persze. Igen, igen, ez egy Tehát, ilyen, hogy igen. ez a rezilianciának a jelensége, vagy fogalma, ami szerintem a mai világban egy nagyon fontos ilyen elsajátítandó skill, vagy mondjuk azt, hogy a túlélésnek a záloga. A túlélésnek is, de sikernek, bármit is jelentene, Mhm. egyértelműen. Igen, és azt hiszem, hogy az ember, amikor így ténylegesen rálép az önismereti útra, akkor ezt előbb-utóbb megtapasztalja a saját bőrén. És én mindig azt szoktam mondani, hogy ha valaki már elvégez egy ilyen alapképzést, akkor és úgy bele teszi magát, ö, beleengedi magát, akkor az már egy önismereti út, és ez most itt nem az számít, hogy utána te elkezdesz praktizálni, vagy hogy mondjuk az a te megélhetésednek hány százalékát fedezi, vagy az idődnek hány százalékát teszi ki, ennek kisebb jelentősége van szerintem, és, és hogyha jól sejtem, akkor te is ezt tapasztaltad meg, hogy egy jogaoktatói papírral a kezedben már valamelyest egy oktatói tapasztalattal a hátad mögött mentél ki Balira, de valahol ez mégis, tehát tulajdonképpen, ha úgy veszük, ugyanannak az önismereti útnak a folytatása volt? Abszolút. Öm, Emlékszem még, amikor, szóval kicsit csak visszaugorva arra az időszakra, amikor belevágtam a jogaoktató képzésbe. Bocsánat, igazad van, ezt én mindenképp vissza akartam ugrani, mert ugye az is kérdés lesz majd, hogy ugye mi volt az alapmotiváció, mikor kimentél. Én amúgy megint csak Katához hasonlóan imádom imádom a lányokat, akikkel beszéltél, ugye Verának az órájára mentem el gyakorlatilag a Life Edge-be, és azután elmentem még egy pár órára, és igazából azután döntöttem el, hogy na jó, akkor belőlem oktató lesz. Szóval, de amint mondtam, Katához hasonlóan én sem így terveztem, sőt, én egyetlen egy jóga órán voltam, még mielőtt a Vera órájára elmentem volna, az egy kültéri hatha jóga volt, nem tudom, 10 akárhány éve, és akkor még, igazából most is elég gyorsan élem az életemet, vagy az életem egy részét, most már azért lelassultam, de azért még mindig azt gondolom, hogy gyorsabb a tempó, de akkor végképp nagyon gyors volt, és megállapítottam, hogy na jó, hát nekem a jóga az nem. És de nagyon hívott valami 24-ben, elmentem erre a jóga órára, és úgy éreztem, hogy minden megváltozott. És aztán gondoltam, hogy Meg már régen is volt azért, nem? Ez a korábbi élmény. Akkor az már vagy 10 éves igen, volt. igen, szóval rengeteget változtam. Ah, Ezért is gondolom azt, hogy nem érdemes, hogy mondják, konklúziót vonni dolgokról, vagy dolgokkal kapcsolatban, mhm. mert olyan gyorsan változik az ember, meg olyan gyorsan változnak a circumstances, olyan gyorsan A változnak a körülmények. körülmények, hogy,
hogy érdemes nyitottnak maradni, szóval elmentem erre a jogaórára, nagyon-nagyon megtetszett, mondom, na jó, azért elmegyek még párra, mert ki tudja, lehet, hogy csak az első volt annyira jó, de mind, mind nagyon jó volt. És akkor kérdeztem Verát a második, harmadik órán, hogy akkor ezt hol lehet tanulni, és mondta, hogy pont mondta, hogy nálad, és hogy pont amúgy indulni fog egy képzés, szerintem kb. 2 hétre rá arra az alkalomra, hogy Hát az találkozzunk. őszire jöttél, ha jól emlékszem. A februárén voltam. Ja, februári? Igen, igen, szóval ez februárban volt, és akkor beszéltünk, ugye felhívtál, beszélgettünk erről, mondtam neked, hogy így ugye akkor még úgy hívtam, hogy a jogában nem voltam elmerülve, ugye az aszanákra gondolván, de az önismereti útomon viszont nagyon-nagyon régen elindultam, rengeteg ilyen tanfolyamon, meg könyvet olvastam, meg mindenféle dolgot, és akkor úgy vágtam bele, és amúgy egyszer még vissza is néztem ugye volt nekünk ez a Facebook csoportunk, amikor zajlott az oktatóképzés, és minden alkalom fel volt véve, és az első alkalmat egyszer visszanéztem, mert kíváncsi voltam, hogy mit mondtam a bemutatkozó körben, ugye volt az a kérdés, hogy szeretnél majd oktatni, és azt mondtam, hogy hát nagyon új vagyok, nem tudom, hogy meglátjuk, és akkor nagyon vicces volt szerintem, hogy 3 hónappal később a vizsga harmadnapján már interjúztam egy jogaoktatót És ez bizony gyakran előfordul. állásra, úgyhogy így indultam el. Igen, ez gyakran előfordul, hogy megváltoznak ezek a kérdések. Meg én most is szoktam mondani egyébként, hogy majd nézzétek vissza a bemutatkozást, sőt, ugye töltsétek le, mert ugye a Facebook most már csak 1 hónapig tartja meg ezeket. Úgyhogy igen, szóval ez nagyon tanulságos szerintem visszanézni. No, igen, és akkor most jöhet a balis fordulat. Jöhet a Bali. Nekem Bali igazából mindig is egy álmom volt, hogy oda költözzek. Én a szakmai gyakorlatomat külföldön éltem, 10 éve Dániában, szakmai gyakorlatomat Malajziában csináltam, és Malajziából látogattam meg Balit kétszer, ez ilyen 18-19-ben volt, és már akkor is nagyon behúzott az energiája. Ezt sokan kérdezték, hogy mi vonzott benne, és a mai napig nem nagyon tudom szavakba önteni. Egyszerűen, ha leszállok Balin, akkor teljesen máshogy kezdem el érezni magam. Aztán persze majd megpróbálok erről beszélni, de ennyit tudtam, hogy én nekem valamikor Balin, egyrészt valami dolgom van Balival, másrészt szeretnék majd ott élni, és akkor különböző döntések eredményeképpen jutottam el oda, hogy akkor távmunkában dolgozom, és úgy voltam vele, hogy na jó, akkor most jött el az idő, hogy na jó, akkor induljunk el Balira, úgyhogy ez tavaly februárjában megtörtént. De hogyha úgy vesszük, akkor ez a képzéstől is tényleg függetlenül azért már volt egy ilyen hosszabb távú, legalábbis tudatodban volt egy olyan felkészülés, hogy neked kell egy távmunka, hogy meglegyen a mobilitás. Nem is tudom amúgy, hogy mennyire tehát hogy nem tudom, hogy mennyire tudatosan építettem Intuitíva. ezt. Igen. Szóval, hogy nem Mhm. gondoltam, hogy nekem ez, meg ez, meg ez kell, hanem a választásaimmal mindig egy irányba mentem, és szerintem a jogoktató képzés is egy szuper példa erre, hogy sose találtam ki, hogy akkor én jogoktató leszek, viszont egyszerűen úgy éreztem, hogy na jó, nekem itt kell lennem, és Balival kapcsolatban is ugyanúgy éreztem, és a munkámmal kapcsolatban is ugyanúgy éreztem, és ez valahogy így összeadódott. Mindegyik egy irányba mutatott. Igen, mindegyik egy irányba mutatott, illetve ugye a jogabánt mindenki ismeri, aki jogaoktató, vagy egyáltalán jogázik, és azt gondoltam, hogy ez biztos, hogy teljesen egy más univerzum lesz, és nekem azt meg kell tapasztalnom, és annyira hálás vagyok, hogy amúgy pont jogaoktatóként mentem Balira, és nem csak, nem tudom, egy digitális nomádként, vagy nem tudom. Miért? Mert megvoltak az alapjaim a jogát illetően, és el tudtam mélyülni, és szerintem amúgy nincs jó vagy rossz út, szóval nyilván, hogyha nem jogoktatóként mentem volna, akkor valószínűleg ott lettem volna talán jogoktató, vagy ott mélyültem volna el, de szerintem tök jó volt, hogy már benne voltam, úgymond, és tényleg egy ilyen elmélyülés, elmerülés volt ebben a témában a Szóval Bali. többet tudtál befogadni, így tudatosabban Igen, tudtál befogadni abszolút. az anyagból. Igen, abszolút. Picit húzzuk között. Jó. Jaj, lehet, hogy hátradőltem. Ez már így jó. Okés. No, szóval igen, tehát, hogy
Most függetlenül tényleg attól, hogy mennyi jogaórát látogat az ember, vagy tényleg milyen szakmai érdeklődéssel, vagy háttértudással vág neki, mit tud adni önismeretben ez a 9 hónap a világ másik felén? Jó, Nyilván, jó a nyilván kérdés. persze, meg szerteágazó, de nyilván arra gondoltam, hogy a saját példádból konkrétumokat miket hoz fel ez a kérdés. Szerintem én úgy tudnám megközelíteni, hogy szerintem a külföldön tartózkodás ad rengeteg dolgot, és akkor még on top of that, annak a tetején, azon felül Bali is rengeteg mást tud Tehát adni. leszámítva az, hogy külföld, ugye elhagyni az európai kultúrát, elhagyni a földtekét, ugye ezek azért további lépéseket jelentenek, és más megéléseket is. Igen. Igen, és nem tudom ugye én már elköltöztem 19 évesen Dániába, úgyhogy úgymond nekem a külföldre költözés az már bizonyítottan, egyszer-kétszer ugye Maláziába is elköltöztem 8 hónapra, úgyhogy az ment, hát Hát igen, azért jó, hogy mondtad a idézőjelbe. Maláziát, mert mondjuk Európán belül még ugye nincs akkora culture shock, hogy már én Igen, is bedoboljak valami angol kifejezést. majd tőlem is jönni fognak. Maláziában volt culture shock. Nem mondom, hogy én ott már letudtam, de az nagyon más világ volt, főleg Dániához Na képest. igen, ezt mondom. Úgyhogy ott anyával még mindig, vagy ugye a szüleimmel még mindig jókat nevetünk, hogy az első pár napban nem tudták, hogy mi van, nem adtam semmi életjelet, és én pedig azon gondolkoztam, hogy most vagy megcsinálom, I have to push through, vagy veszek egy repjegyet és hazamegyek, mert nekem ez nem megy, aztán természetesen úgy voltam vele, hogy akkor persze, csináljuk. Szóval ott nekem az ázsiai életbe egy picit, már nem tudom, elindult. Belekóstoltál, meg hát sőt, hát Belekóstoltam. felderítő út volt Balin is. Igen, De igen. mégis azért ez egy más ö, elszánás, hogy tényleg ilyen hosszabb távra. Sőt, lehet, hogy nem is 9 hónapot terveztél, mikor kimentél. Teljesen őszintén 3 hónapot terveztem, és 3-ból lett 9 hónap. Na, az pozitív. És a karácsony miatt jöttem vissza, úgyhogy ez még így benne van a levegőben, hogy egyelőre így 2 hely között vagyok, én úgy mondom, és nagyon szeretnék visszamenni, ha nem is hosszabb távra, majd meglátjuk, de mindenképpen egy-egy képzésre. De a kérdésedre válaszolva, Igen, hogy most nem a jogás részét nézzük, hanem csak mint az életvitelszerű tartózkodást egy magyar lánynak. én nagyon szeretem a természetet, úgyhogy például nekem valószínűleg, és azóta is próbálom igazából megfejteni, hogy mi az a bali effektus, vagy a bali hatás, ami az emberekre olyan nagy hatással bír. A természet, szerintem az emberek, szerintem a vallás, ez mind összeadódik, és egy olyan különleges helyé válik, legalábbis nekem az Bali, hogy egyrészt ez átítatja az életedet minden nap, amikor ott vagy, másrészt majd a jogáról is beszélve mindenféle órán és workshopon és jogaoktató képzés által is mélyebbre tudsz menni, azt gondolom. Szóval rengeteg dolog, vagy szerteágazó volt nagyon. Hm. Rengeteg dologról tudnék beszélni. És fogok is. Na, hát hajrá! Csak melyikről Na, hát beszéljük? social life például. Igen, szóval kezdve így a mindennapoktól az, hogy az ember igazából ott van egy csodálatos szigeten, és akár a parton élsz, és kb. Hogyha a parton élsz, akkor minden napodat a naplemente közös nézésével töltöd. Akár az, hogy fogod magad, és hogyha én Ubudban töltöttem a nagy részét a 9 hónapnak, fogod magad, és elmész az egyik vízeséshez, az egyik templomhoz, szóval én Balin annyira, és amúgy is egy hálás embernek tartom magam, meg egy pozitív embernek tartom magam, de Balin az a hála, amit ott éreztem, én olyat még soha nem éreztem életemben. Nem lehet, hogy azért van ez, mert hogy ez nem csak a saját mindsetedből származik, hogy te gyakorlod a hálaadást, hanem körülötted mindenki.
És ugye De ez, amit a vallás, amit mondtál, hogy azért Indonézia az egy óriási ország, de hát iszlám. Ugye Balit leszámítva, igen. ugye nagyon durva iszlám többség van, nem véletlenül vannak ott a turisták is. Viszont Abszolút. az, hogy ez a bali hatás, amire gondolsz, én ezt úgy éltem meg, hogy ezek a mentális állapotok, azok egymásra hatnak, összeadódnak, úgymond egy közös aurát hoznak létre, és az, hát főleg még április előtt voltam, szóval az itthoni társadalmi aurával eléggé ö, szöges ellentétben volt, és hogy szinte depresszív ö, volt hazajönni. De akkor én is azt gondolom, hogy ha az ember tudatosan töltekezik ilyen helyeken, akkor pedig lehet belőle hazahozni. De, de hát azért azt is értem, hogy miért vágysz vissza. De akkor most fogjuk meg azt a részét, hogy miért nem? Vagy, szóval érted, hogy mire gondolok? Mhm. Öm, még így gondolkozok, amit mondtál, mert teljesen igazad van, hogy az emberek nagyon számít, hogy mibe vannak. Szóval ott sok embernek nincs sok pénze, nincs sok, hogy mondják, possession, nem sok mindent birtokol, de nagyon-nagyon boldog. Ráadásul a jóga ezt tanítja, Igen, igen, hogy ne egy birtokolj. igen, egyrészt. Nagyon-nagyon boldog, és szerintem, ahogy mondott, nagyon számít, hogy kivel veszi, magát az ember körül, az, hogy ők a természettel együtt élnek, a vallás összetartja őket, mindig ceremony, mindig szertartás, valamiféle szertartás van. Persze, mert hogy családi templomból is van rengeteg, úgyhogy ha Igen, máshol nem, akkor otthon. igen, de amúgy is ugye, ö, rengeteg fajta ünnep, ugye, minden, újhold, minden, Mhm. telehold meg van ünnepelve, úgyhogy ez nagyon-nagyon nagyon-nagyon sokat számít szerintem is, öm, az ember mindennapi életébe is, és az a sok szépség is, ami körülvesz. Tehát, hogy Mhm. Ubudban ugye volt, hogy, nem tudom, felpattanok, én nem vezettem, motort ott, vagy, szkútert, felpattanok valaki mögé, egy motoros taxi mögé, és akkor elvisz valamerre, igazából csak A-ból B-be, szóval nem is ilyen nagy túrára indulunk, és a rizsföldek, a pálmafák, az emberek pont ide-oda, ide-oda mennek, szertartásra készülnek, szóval, hogy igen, nagyon, nagyon csodás helyek. És igazából most ez a közeg, az nyilván hiányzik, de hogy egyébként így a mindennapi életnek van olyan specialitása, vagy különlegessége az itthonihoz képest, ami úgy érzed, hogy hiányzik? Én nagyon szerettem, például azt, hogy milyen nyitottak az emberek, amúgy a turisták, vagyis hát akik ott laknak, akik oda költöztek, ők is, meg a helyiek is, szóval nagyon könnyen beszélgetésbe elegyedhetsz egy-egy emberrel, és nekem ez nagyon hiányzik, más részén a világnak. Szerintem Mhm. tök jó. Nekem nagyon mély barátságaim, születtek Balin, független attól, hogy valakivel nem töltöttem annyi időt, de a mai napig, folyamatosan, becsekkolunk egymásnál. Nagyon jó barátságot alakítottam ki az összes, landlordommal, az összes emberrel, akitől a villát vagy egy lakást béreltem például, nagyon segítőkészek, szóval szerintem ez is nagyon pozitív. Öm, de azért félreértés ne essék, nem volt annyira kényelmes, mondtam, hogy bármiről beszéltünk. Mhm. Ja. Nem volt annyira tehát, hogy, öm, all in all, imádtam ott lenni, és imádom Balit, de nem és ezt mondják is sokan, hogy Mama Bali mindenkinek azt adja, amire az illetőnek szüksége van. Azért nem volt minden pillanat ilyen rózsaszín ködös, főleg amikor elköltöztem Csángóba, akkor például én nagyon sokat meg úgy általában azért voltam beteg párszor, ö Bali-beli? Bali Belly 1 hónapon belül 2-szer, Jó. ami durva, durva a testednek, az ember testének, és, de volt olyan, hogy, konkrétan nem tudtam kikelni az ágyból, akkor már annyira rosszul voltam, hogy muszáj volt, én irtózom a tűtől, szóval én nem megyek ilyen helyekre, ahol így Mhm. intravénásan beadnak dolgokat, Isten ments.
Viszont muszáj volt egy orvost hívnom magamhoz, aki adott egy kis infúziót, mert mondom, én már nem tudom, hogy mi lesz velem. Hm. Mm, Szóval voltak olyan dolgok is, amik egy kicsit, nem mondom, hogy negatívak, mert egyáltalán nem úgy éltem meg, sőt, amikor kijöttem ezekből az epizódokból, akkor mindig úgy éreztem, hogy egy teljesen más ember vagyok. Kicsit megtisztultál? Igen, megtisztultam. És amúgy Szóval azt adta, amire szükséged volt. igen, pontosan. És amúgy jót nevettem magamon, vigyázz, hogy mit kívánsz, mert én ott nyilván csomó mindenki azért megy oda Balira, hogy a gyógyulás Mhm. miatt, to heal, és nekem is ez volt megfogalmazva, és hát rengetegszer felgyógyultam, és rengeteget tisztultam. Úgyhogy, de volt, hogy tényleg mindenféle lázam volt, meg nem is tudom, mindenféle dolog. Úgyhogy nem mondanám, hogy amikor elterveztem, hogy Balin fogok élni, akkor nem pontosan így képzeltem el, de pontosan azt kaptam, úgymond, az jött, amire szükségem volt. És mi a helyzet azzal, hogy, hogy azért ott a lakosság tekintetében elég nagy a fluktuáció, tehát egy turizmusra épülő szigetről beszélünk, hogy mondjuk amikor így ismerettségek kötődnek, akkor hányszor fut bele az ember olyanba, hogy oké, de hát 2 hét múlva ő már nem lesz itt. Rengeteg mindenki ugye utazik ide-oda, szerintem barátságok, és lehet, hogy pont ezért lehet olyan gyorsan barátságokat kötni, mert nincs sok ideje az embernek, ezt most nem tudom Tehát az nem megmondani. volt jellemző, hogy akkor helyiekkel is ilyen kapcsolatok létrejöjjenek, vagy de, csak hogy ez így spontán alakul attól függetlenül, hogy valaki helyi vagy sem. Spontán alakult igazából minden. A Mhm. szomszédommal nagyon jóban lettem, ő egy török lány, de amúgy egy csodás körmös lányhoz jártam, akit nagyon-nagyon imádok, és mindenben biztatok, és vele is találkozgattunk folyamatosan, úgyhogy a családdal, akik hostoltak, úgymond, Mhm. akiknél laktam, velük is nagyon szoros barátság alakult ki. Voltak olyanok, akikkel kevesebb időt tudtunk együtt tölteni, mert visszajöttek Európába, vagy éppen Ausztráliába, de független attól szerintem az emberek nyitottságának köszönhetően azért mély kapcsolódások is tudnak létrejönni. Barátság, én azt gondolom, hogy barátságok, nagyon jó barátaim születtek, hát a randizást illetően máshogy tudnék nyilatkozni, de És szeretnél? én azt mondanám az embereknek, hogyha balinkeresnek nyilván mindenre van kivétel, ha balinkeres szingliként megy balira, és balinkeres párkapcsolatot, az lehet, hogy nem a legideálisabb szituáció, de Hát de ott lehet, hogy pont ez a probléma megint, hogy ugye alkalmi kapcsolatot keres, mert másra nincs is lehetősége, mert elutazik. Tehát akkor itt megint följön a kérdés, hogy de hát nem élnek ott elegen, kvázi elegen, úgymond európai digitális nomádok, stb. Vagy egy olyan közösség, akik úgy állandóra ott vannak? de amúgy élnek, Kicsi és ahhoz, hogy abból válogasson az ember. azért viszonylag kicsi, azt gondolom, élnek is, de azért rengeteg mindenki, ugye jön-megy, ők egyértelműen nem hosszú távú kapcsolatot keresnek, Uh-huh. öm, illetve elvesztettem a fonalat, szóval ők nem hosszú távú kapcsolatot keresnek. Hova ment a gondolat? Tehát, hogy arra gondolsz, hogy azok az európaiak, mert egyébként most, hát ne zárjuk ki a lehetőséget, hogy az ember nem feltétlenül egy európaiban találja meg a párját. De hát Persze. azért valahol mégis a kiindulási pont, meg a szocializáció, meg az alapján azért mégis arra gondolsz, hogy talán nagyobb esélyük van. De hogyha azt mondod, hogy ők olyanok, hogy hiába élnek ott, akkor se keresnek hosszú távú kapcsolatot. Természetesen vegyes, De de hogy ez a a másik jellemző. igen, a másik dolog, amit mondani akartam, most már visszajött a gondolat, hogy, ugye sokan ugye gyógyulni jönnek Balira, sokan pedig azért jönnek, hogy, a szabadság miatt, és hát a szabadságba ez is beletartozik. Úgyhogy, egyszerűen csak szerintem ez a helyzet, a nagy többséggel természetesen, de közben van olyan barátnőm, aki pedig, megtalálta a párját, és azóta van egy 1 Mhm. éves kislányuk, egy másik is megtalálta, úgyhogy nyilván nem lehet, általánosítani, de azt gondolom, hogy azért ez a jövünk, megyünk, az nem segít ebben a dologban. Tehát ezért nem is érdemes mondjuk ilyen céllal kimenni Balira?
de hát ez nem is jellemző, tehát nem erről van szó, csak talán mondjuk egy életvitelszerű ott tartózkodásnál már ez is fölmerül, mint egy szempont. Megint csak azt mondom, hogy és azt most csak azért ezeket most igazából csak azért említem, hogy az embereknek szerintem nagyon fontos, hogy ne egy ilyen álomképük alakuljon ki bármiről, Bizony. Balit beleértve, és ezért fel szeretném vázolni, ami nagyon tetszett, ami nagyon jó volt, illetve az is, ami picit kevésbé, mert szerintem ez is beletartozik. Még egy dolog, hogy én tényleg azt gondolom, hogy és mindenki azt gondolom, hogy azt kapja, amire szüksége van, és én is azt kaptam Balitól is, amire szükségem volt, és nekem valószínűleg nem egy párkapcsolatra volt szükségem, szóval ez is része a dolognak. Van, amikor azt mondja az ember, vagy nem tudom, hogy a hallgatók, illetve te, hogy viszonyulsz ehhez, de van, amikor nekem megszületik egy gondolat a fejemben, hogy én ezt meg ezt szeretném, de igazából nekem jelenleg nem arra van szükségem, és azt gondolom, hogy egy párkapcsolat Balin az pont ilyen volt, nekem inkább a saját kis világomban És nem kellett is azért mentél elmennem. igazából, csak ugye Persze, ott persze. emlékeztetni kellett magadat arra, hogy ez Igen, most egy ilyen igen. inkább befelé fordulós. Igen, igen, és a megelégedettség, amiről beszéltünk telefonon, hogy nem hajkurászni azt, hogy a társadalom alapján hol kéne az embernek lennie, hogy mit tudom én, 20 akárhány évesen hol képzeltem el, vagy hogy képzeltem el, hol leszek ebben a korban, hanem a jelen pillanatban megtalálni azt, hogy mi ebben a jó, és aztán innen igazából lehet építeni, ez egy platform. Abszolút. És most, hogy végül, hát talán ha mondhatjuk azt, hogy hosszas vívódás, vagy legalábbis mérlegelés után, most úgy vagy vele, hogyha nem is most rögtön, de mennél vissza. Ugye amikor tavaly évvégén beszéltünk, akkor még nem tudtad megmondani, hogy most itt leszel-e. De ugye most itt vagy, most megint Pesten tartasz szórákat, igaz? Igen. Erről is Visszament beszélj kicsit, hogyha gondolod, mert én, ha jól emlékszem, ugyanott tartod most is a Life One-ban? Igen, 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 visszamentem oda órát tartani. Úgy voltam vele, hogy volt már arra példa, hogy egy-egy oknál fogva megállítottam magam. Most nem szerettem volna ezt megtenni, főleg nem arra hivatkozva, hogy nem tudom, hogy hol képzelem el az életemet. Úgy voltam vele, hogy amíg itthon vagyok, addig szeretnék órát De tartani. hogy érted azt, hogy megállítod magad? Hát, hogy szeretnék valamit, és akkor találok kifogást, hogy ne csináljam. És például nem szerettem volna ezt tenni a jogával. Szóval nem szerettem volna azt Mhm. mondani, hogy én szeretnék órát tartani, mert ezt nagyon éreztem magamban, hogy én vissza szeretnék ezt térni. Ugye Balin nem tartottam egyetlen egy órát sem, terveztem, de Balin inkább én tanuló voltam, nem pedig oktató. Jó, erre majd még visszatérhetünk. Jó, jó. De éreztem magamban, hogy nekem ez nagyon hiányzik, az emberekkel való a jóga átadása az embereknek, az együtt ászanákat felvenni az órán, a tértartás, úgyhogy ezt mindenképpen vissza akartam hozni, úgyhogy most a Life One-ban visszatértem, illetve majd kültéri óráim lesznek, és aztán majd meglátjuk. Szuper, azt hol fogod tartani amúgy? A kültéri órákat a Mhm. Karaszigálton. Wow, Nagyon az szép, szupi. Hát igen, nagyon meg szép. most ez talán most a legjobban fejlődő része a városnak. Mint mondtam, a természet az a mindenem. Mhm. Úgyhogy mindenképpen akartam egy olyan helyet, ahol egy kis talán bensőségesebb közeg is vagy ki tud alakulni, és amúgy gyönyörű vízre nézünk a parkban, úgyhogy Na, ez tök jó, viszont ugye azt mondtad, hogy hát egyrészt, hogy te inkább tanulóként voltál legutóbb Balin, és ez tök jó, meg ugye beszéltünk is arról, hogy oktatóként ezt sokkal jobban tudtad értékelni, vagy úgymond helyre rakni magadban ezeket a dolgokat, de hogyha most újra kimennél, akkor mit csinálnál másképp? Vagy inkább beszéljünk jövő időben róla? Ne feltételes módba? beszélhetünk feltételes módban. Ez megint csak egy nagyon jó kérdés, amire még nincs meg a válaszom. Nem tudom, hogy azért nincs meg rá a válaszom, mert bármit mondok, az igazából nem garancia arra, hogy tényleg ez történne. Ugye például amikor kimentem Balira, akkor meg voltam győződve, hogy én jogát
fogok oktatni, órákat fogok tartani, és nem történt meg, úgyhogy most, hogyha azt mondom, hogy Én nem órákat kérek tőled garanciát, hogy nem, félreértés ne essék. nem, tudom, csak így nem vagyok benne biztos, nem vagyok benne biztos. Követném az energiát, a flow-ban lennék ezzel kapcsolatban, és Jó, oké, de sőt, egyébként akkor már megfoghatom. nézőknek elmondom, hogy ezt is beszéltük már külön, mármint adáson kívül, hogy ez egy közös megélésünk volt, mármint, hogy mi külön voltunk Balin, de ugyanúgy ezt éreztük, hogy folyamatosan flowban van az ember. És nyilván ugye egy jóga gyakorlónak, vagy általában egy jóga oktatónak amúgy is kell, hogy legyenek eszközei arra, hogy flowba legyen, de én azt gondolom, meg a képzőseimnek is mindig azt mondom, sőt, szerintem most is itt van mögöttem a polcon ez a könyv, hogy ezt mindenképp érdemes elolvasni, mert ez egy világhírű magyar szerző, a Csíkszentmihalyinak a könyve, ugye az Áramlat című könyv, és hogy tulajdonképpen ezt ott így instant meg lehet élni, csak létezni kell. Öm, úgyhogy, úgyhogy ez önmagában szerintem már okot adhat arra, hogy visszamenjél, meg hogy átad magad ennek az áramlásnak, de azért van emögött egyfajta a tudatosság, mert ezt említetted nekem, hogy azért vannak új irányok, amit szeretnél kipróbálni, és ugye ezt mondjuk már ott Balint tennéd meg, nem? Igen. Szóval egy jogaok, vagy több mint egy jogoktató képzéssel szemeztem. Ugye én nálad elvégeztem az alapképzést, utána végeztem egy 50 órás flow képzést, és Balin végeztem egy 50 órás yin képzést, és dinamikus jóga órákat tartok igazából, amiket nálad tanultunk. Nekem az a kedvencem, bár most a yin is nagyon megtetszett, ugye elmélyülésben Hát vagyok, nagyon jó lelassulásban kiegészítés, vagyok. bizony. Igen. Úgyhogy az is nagyon tetszik most. Szerintem ez nagyon fontos hangsúlyozni, hogyha valakinek még nincs ezekben annyira a tapasztalata, hogy a kiegészítik egymást, az nem azt jelenti, hogy helyettesítik egymást, vagy hogy pótolni tudják egymást, de nagyon jó kiegészítik, igen. Abszolút, és annyira vicces, hogy például a legelején, amikor ugye én dinamikus jogával kezdtem, és mondtam is, hogy a 10 pár évvel ezelőtti jogaórám az egy 6 lassabb óra volt, amikor én elkezdtem dinamikus jogára járni, akkor gondoltam, hogy na jó, hát tőlem a yin az nagyon messze áll. Aztán yin joga oktató képzést végeztem áprilisban tavaly Balin. Nagyon jó volt. Balin tavaly azt gondoltam, hogy mindenféle ilyen szomatikus, például a Kata is egy szomatikus képzés is elvégzett, ha nem tévedek. Balin úgy voltam vele, hogy na jó, tőlem ez nagyon messze áll, mert nekem már megvan a stílusom, hogy mit szeretnék átadni, viszont egyrészt voltam Kata óráján, voltam több órán is Balin, és én is kezdek arra rájönni, amiről sokat hallottam, hogy a testben mennyiféle dolgot, traumát elraktározunk, és most nagyon megtetszett ez az irány is, úgyhogy egy ilyesmit is szívesen elvégeznék. És amúgy erre úgymond büszke vagyok, mert ez mutatja, hogy a Hát fejlődést. persze, Meg hogy, igen. szóval, hogy Nyitottságot. igen, és nem megpróbálok minél többet reflektálni, de például, ahogy mondtam, azért nem mindig vagyok ennyire tudatos ezekkel a képzésekkel, és ami megtetszik, abba belevetem magam, de most, hogy így átgondolom, azért ez azt gondolom, hogy tök jó irány, hogy így mindenféle. Meg szerintem fontos, hogy legyen egy embernek, illetve egy jogoktatónak repertoárja, hogy tudjon belőle válogatni, hogy pont most mit érez, mit tanít a gyakorlóknak, mit akar átadni. Hát igen, ez tulajdonképpen ugye a tehát hogy az a fajta élettapasztalat, amit az ember már ugye a tudatosságban élt meg. Tehát, hogy azt tudod hitelesen átadni. Igen. Ja. No, és tehát akkor azt mondod, hogyha még legközelebb mész Balira, akkor elvégzed ezt a szomatikus dolgot. És, Ez és, most. és mi a helyzet, mert egyébként ezt ilyenkor mindig meg szoktam kérdezni, hogy amúgy főállásként tervezel-e valaha ezzel foglalkozni, mert én azt soha nem bíztatom egyébként a hallgatóimat arra, hogy ezt csinálják, csak
csak tudod, aztán valahogy mégis ez lesz sok esetben. Viszont azt egyre kevésbé látom, hogy legalábbis a saját tanulóim közül, hál' Istennek nem nagyon látok olyat, hogy így túl sok csoportos órát vállalnak, és így akár a kiégésig viszik ezt. Tehát, hogy én erről már az elején leszoktam mindenkit beszélni, de az, hogyha valaki ugye különböző, mint ahogy te is mondtad, hogy a repertoárt bővít, ugye különböző megéléseken mész te is keresztül, különböző az egyes problémákra különböző megközelítéseket teszel magadévá, az már adott esetben lehet egy olyan komplex pálya, ami adott esetben így akkor fő tevékenységgé teheti ezt, hogy vannak-e ilyen tervek? Vannak ilyen tervek. Azt gondolom, hogy ez is majd úgy össze fog állni. Szóval, mint ahogy 2 éve februárban, amikor elkezdtük a képzést, azt mondtam, hogy nem tudom, hogy jogaoktató leszek-e, aztán vagy hát pontosabban jogaoktató leszek, csak hogy fogok-e Mhm. órákat tartani, aztán azonnal elkezdtem órákat tartani, most megint elkezdtem órákat tartani, úgyhogy azt gondolom, hogy ez így bennem van. Én nagyon szeretek például közösséget építeni, szerintem mindig is, de a mai világban még sokkal fontosabb, hogy az emberek kapcsolatot hoz tehát, hogy kapcsolódjanak egymással, illetve azok, akik hasonlóan gondolkoznak. Ugye a jóga nagyon jó abban is, hogy összehozza az embereket, más sem mutatja ezt jobban, hogy az összes nem az összes tanítványodat, bocsánat, a vendégeidet ismerem, illetve például nekem a jogoktató képzésen is kialakult egy nagyon erős, mai napig tartó barátság az egyik, Mhm. az egyik másik tanulóval, úgyhogy én például ezeket is nagyon szeretem csinálni, illetve szeretek utakat szervezni, szóval akár retreatek, vagy valamiféle táborok benne vannak a pakliban. Igen, és hát most gondolj bele, hogy tulajdonképpen a saját utadból szemezgetsz, mert hát ugye azt már korábban is említettem, hogy most mit tud az ember hitelesen átadni, hát amit tapasztalati úton sajátít el. Szóval mondhatom én azt úgymond a pályám elején, hogy nekem szerintem XY szakterület, az menő, meg szexi, meg tudom én, szóval hogy ezért én ezzel fogok foglalkozni, de valójában az élet fogja megmondani, hogy mivel fogsz foglalkozni, mert azt tudod átadni, a traumáid, a nehézségeid, amiből ugye a rezilienciádat fel tudod építeni, azt tudod átadni, Pontosan. nem? Nagyon Legalábbis, hogyha az ember egy ilyen tanító típus, vagy nem tudom, hát nem mindenki hisz ebben, de én azt gondolom, hogy azért az predesztinálva van, hogy a fő életútja akinek micsoda, erről a védikus asztrológia is azért megnyilatkozik, és hát én azért már arra régen rájöttem, hogy ez a tanító típus vagyok, tehát ez ellen mondjuk küzdeni már nem érdemes, de semmi ellen az, nem hogy érdemes küzdeni, ha engem kérdezel. na, szóval pont erről szól a reziliencia, igen. Igen, hogy így, és ez is valahol egyfajta flow, mert hogy akkor azt mondod, hogy na ez most akkor ezért jött. Nem azért, hogy kicsesszen velem. Pontosan. Azért mondom, hogy amikor úgy érzem, hogy na jó, most eljött az ideje, nem érdemes szerintem semmit erőltetni, bár én nagyon szerettem ezt csinálni a múltban, de semmi jó nem származott belőle. Ahimsa, ez is milyen jó Igen, lecke volt, mert ugye tehát, hogy úgy. idő kell ahhoz, hogy kiszélesítse az ember azt a világ mindenségre, hogy mindenre igaz. Igen, és igen, szóval, hogy hogy nem levonni a konklúziót, hogy valami nem működik, hanem szerintem mindennek megvan az ideje. Nem oly módon, hogy meg van írva, hogy akkor ezen a napon kezdesz el valamit, hanem hogy sok minden információ, stb. A helyére kell egyszerűen Együttállások. együttállás. Aha. Úgyhogy én azt gondolom, hogy nem, természetesen ez tervben van véve, nem tudom pontosan, hogy mikor, e felé is dolgozom, és majd amikor eljön az ideje, akkor ez is meg fog valósulni. Tök jó. Meg igazából nekem nem is szóval hogy én nem akkor vagyok nyugodt, hogyha így a tanítványaim, hallgatóim milyen késztervekkel tudnak érkezni, hogy akkor na, itt most már minden a helyén van, hanem az, hanem pont ez a fajta kicsit ilyen sztoikus nyugalommal való hozzáállás a dolgokhoz, és abban az esetben, hogyha mondjuk egyszerűen nem tudod szavakba önteni, vagy nem tudod még egy tervként
kommunikálni, akkor annak adott esetben a káoszát is magadévá tenni, vagy befogadni. Hát, ha azt mondom az órán, hogy a megelégedettséggel érdemes foglalkozni, akkor a saját életemre is érdemes ezt átfordítani, vagy belevinni. Szerintem nagyon fontos, és nekem nagyon hosszú, teljesen őszintén nekem nagyon hosszú ideig. Tehát, és nem mondom, hogy most tökéletesen megy, hogy Mhm. megelégedjek azzal, meg boldog legyek azzal, ahol vagyok, öm, de igyekszik az ember. Hogy érzed, hogy mennyire van szükség ahhoz, hogy ilyen dolgokat jobban tudj helyén kezelni, mennyire van szükség ilyen hullámvölgyekre, és hogy te mennyire élted meg ezeket? Mert ugye, tehát, hogy lehet érzelmi hullámvasút, lehet anyagi, nyilván hat az egyik a másikra, de hogy az életnek amely területén megélsz egy ilyet, ott aztán jobban tudod az elégedettséget gyakorolni? Hogy érzed? Azt gondolom, hogy igen. Miért? Rengeteg minden történt, például ha már vagy így pénzügyet is megemlítetted, ugyanabban a hónapban kimentem Balira, február végén, és márciusban elvesztettem a bevételeim felét, és így álltam ott, hogy itt valami nincs rendben, mert én ezt így nem így terveztem. Úgyhogy úgyhogy nagyon vicces, mert mindenféleképpen, tehát hogy minden módon voltak hullámvölgyeim Balin, a Uh-huh. keresést illetően, a pénzügyekkel, a testemmel, de de én hallottam egyszer egy ilyet, és szerintem én is ezt csináltam. Egy lány mondta, hogy ő átmosta az agyát azzal, hogy minden értem történik, és szerintem én ugyanezt csináltam. Szóval nekem konkrétan a háttérképem az az, hogy the luckiest girl, mert én arra úgy gondolok magamra, mint a legszerencsésebb lányra. És és nem ilyen klisé, meg ilyen Fake it till you make it. igen, hát nem is az, hanem hogy nekem sokkal egyszerűbb úgy túl lenni valamin, egy hullámvölgyön, amikor lenn vagyok, hogy arra gondolok, megpróbálok arra gondolni, aztán nyilván nem mindig megy, valamikor csak sajnálom magamat, de megpróbálok mindig arra gondolni, hogy értem történik. És hogy ez hozzáad, ez elvisz oda, ahova én el akarok jutni. Hozzátenném még egyszer, hogy ez nem mindig működik, sőt, balin sem mindig működött, de azt gondolom, hogy ezek kellenek ahhoz, hogy előre tudj haladni az életben. Ugye a jóga maga is egy folyamat, nem egy tehát hogy mondjak? Hát persze, ezt úgy hivatkozunk rá, mint egy jóga folyamat, Igen. aminek ugye alapvetően csak 3. Jó, oké, 4 ága van, de a negyedikbe az első 3 beletorkollik, és azért úgy nem nagyon találkozol olyannal, aki egyből a bhakti jógán indult el, egyikről a másikra, kicsit vissza, és akkor amikor sikerül becsatlakozni az utolsó folyosóra, akkor az már egy másik minőség, de valójában az úton levésről szól, és hát ezt igazából nem csak a jogára szokták mondani, hanem az egész életre is. Ez nagy bölcsesség, nem? Persze, persze, de Hogy az úgy szerintem számít. Szerintem nem könnyű ugyanakkor. Szóval, hogy azért nem könnyű, mert én azt gondolom, hogy azért társadalmilag van az az elvárás, hogy így meg tud mondani, hogy te ki vagy, mit csinálsz, hova tartasz, és az, hogy ilyen dobozokba tud magad rakni, ahhoz az szükséges, hogy pont ki tud találni az adott pillanatban, hogy ez vagyok, nem gondolod? A És hamiságot. igen, Aha. igen, és ezért úgymond szenvedtem, vagy hát volt nekem ez egy kihívásom, hogy például ugye ezt magát a beszélgetést is, amikor terveztük, akkor mondtam neked, hogy én most ne haragudj, nem tudok veled leülni, én most azt se tudom, hogy hol áll a fejem. Nem próbálom már magam bele erőltetni olyan például, Mhm. mert le tudtam volna veled beszélgetni, és amúgy imádtam volna, csak egyszerűen úgy éreztem, hogy nekem most mást kell csinálnom, és majd ennek is eljön az ideje. És szerintem ez nekem egy nagyon hosszú folyamat volt, és szerintem ezen a folyamaton érdemes, vagy Igen, meg hát érdemes ugye azt nekem. mondod, hogy imádtad volna, de valószínűleg tartalmilag másra jutottunk volna, és hogy lehet, hogy ezt így most utólag ezt jobban fogod imádni, mint azt, nem? Igen, igen. Meg a másik az, hogy ugye jogaoktatóként, meg csak emberként nagyon szeretek adni, úgyhogy nem éreztem volna, ha akkor beszélgetünk, akkor nem éreztem volna, hogy az a beszélgetés annyit ad, aztán nyilván ezt már nem fogjuk megtudni, Mhm. mint hogyha
egy kicsit megvárom, hogy kijövesszek a vízből. Világos, világos. Igen. És ezt jól is tetted szerintem. Úgyhogy No, és összességében te hogy látod azt az utat, ami ugye elindult a jogaoktató képzéssel? Tehát ugye azt mondtad, hogy te korábban is már jártad az önismereti utat. Az ászana gyakorlást azt elengedted, ugye, egy jó időre, de ugye az önismereti utat viszont már igen. És akkor így az merült föl bennem ezzel kapcsolatban a kérdésként, hogy neked mikor esett le az ebben a joga folyamatban, hogy tulajdonképpen most is az önismereti utat csinálod, és hogy ennek mégsem az a lényege, hogy az ászanák hogy vannak pontosan. azt nem tudom, hogy mikor, de leesett. Szóval Hát, azért van papírod. Igen, de... viszonylag korán szerintem. Mhm, Szóval, emlékszem, hogy már próbáltad ezt átadni, már a hívás, amikor telefonáltunk mhm, egymással, és meséltem a helyzetemről. Ö, Igazából én azt gondoltam, hogy azok és akkor megint csak nem érdemes általánosítani, én azt gondoltam, hogy azok végeznek jogoktató képzést, akik X éve, gyakorolnak, tehát ászanáznak, ászanákat vesznek fel. És ez volt a fejemben, és ezért ami egyébként jellemző, csak hát nem jellemző. ennyire egyszerű. Igen, igen, és akkor tök jó volt, hogy beszélgettünk, és mondtad, hogy ez amúgy, hogy a jóga sokkal többről szól. Teljesen őszintén abban a telefonban én még nem értettem, hogy miről beszéltél, de gondoltam, jó, hát hogyha elvégzem, akkor majd hát, ha meg fog érkezni az információ. Azt nem tudom, hogy mikor, de megérkezett, úgyhogy én teljesen másképp kezdtem el tekinteni a jógára. Én nem gondoltam, hogy ez egy folyamat, például a legvadabb álmaimban sem, Aha. És illetve magadra? illetve hogy ennyire mély tud lenni valami, és ennyi ilyen, hogy mondják, ilyen principle, szóval, hogy Alapelv. alapelvet tartalmaz az életedre vonatkozóan. Hogy ennyire behálózza az egész életet, és mondjuk nem csak a matracon töltött részre vonatkozik. Jó, de Igen. hát nyilván azért azt tudtad, hogy van a meditáció gyakorlata, Igen, meg igen. ezek, csak ugye, csak közben te már ugye benne voltál tudatilag egy tudatos önismereti útba, és hogy ott voltak-e olyan kvázi alapelvek, amit aztán esetleg föl kellett adni, vagy egy kicsit át kellett formálni. Most így nem tudok, voltak amúgy, de most így nem jut eszembe példa, de nagyon jó. Meg nekem az önismereti utam is úgy zajlott, hogy rájöttem valamire, aztán rájöttem, hogy az nem igaz, aztán rájöttem, hogy az nem igaz, úgyhogy Mhm, próbáltam nyitott maradni, és a jóga is adott új perspektívákat egyrészt, másrészt visszaigazolt különböző dolgokat, amiket már úgy nagyjából, ha nem is azt akarom mondani, hogy tudtam, de hogy így talán valahol hallottam, vagy így. Aha. mhm. Igen, ez már azért érdekes, mert ugye egy jogaoktatónak mondjuk, hogyha csak így saját magamból indulok ki, akkor azért így a hétköznapi életbe is magaddal viszed azt a fogalomrendszert, ami szerint élsz. Tehát az, hogy persze nyilván nem kötök bele egy hétköznapi beszélgetésben, nem kötök bele másokba, hogy te figyelj már, a lélek meg az elme, azért ne keverjük már össze, nem ugyanaz, meg ilyesmi. De ö, hogyha például mondjuk azt, tehát hogy jogaoktatók egymás közt föltesznek egy olyan kérdést, hogy boldog vagy? Hát még jó, hát mi más lennék? Hát mindig is boldog voltam, mindig is boldog leszek, ez soha nem fog változni. És akkor tudod, ez a tankönyvi válasz. Mert a valódi én, ugye, az önvaló, az mindig boldog. Na de, hát attól, hogy ez van leírva a tankönyvbe, hányszor tudod ezt, vagy hányszor kerülünk bele mi is abba a helyzetbe, hogy basszus, mégis azt hisszük, hogy nem vagyunk azok. És akkor menni kell tovább. És Igen. rájön az ember, hogy amúgy persze, persze, ezért mondom, és ugye amikor beszéltünk a hullámvölgyekről, hogy ugyanolyan emberek vagyunk, ez szerintem ezt is talán a Katával való beszélgetésünkben, meg ugye az oktatók, vagy beszélgetésetekben, meg az oktató képzésen is sokszor beszéltük, hogy és amúgy például ezért voltam, most ez lehet, hogy kicsit más téma lesz, de ezért voltam egy kicsit, hogy mondjam, féltem az oktatástól, mert azt gondoltam, hogy amikor az ember kiáll arra a szőnyegre, akkor neki ilyennek, meg ilyennek, meg ilyennek kell lennie neki. És szerintem nekem volt egy olyan hitrendszerem, vagy hát talán hitrendszernek hívhatjuk,
Korlátozó hiedelem? Korlátozó nézőpontnak is hívhatjuk éppen, de a hitrendszer az nagyon kis kedves szó. Szóval, én sok mindennel kapcsolatban annó, meg voltam győződve, hogy csak akkor tudod azt tanítani, vagy átadni, hogyha te vagy a leges-leges legjobb a világon. A jogaoktatással is így, jogoktatással kapcsolatban is így voltam egy ideig, aztán rácáfoltál, és mondtad, hogy a jogoktatók is emberek, úgyhogy Hát egyrészt, másrészt pedig ugye nehéz, ilyen szempontból nehéz összehasonlítani, meg ugye mindig mondtam is, visszatérve arra, amit említettél, hogy kinek mit jelent a siker, hogy én ugye mindig azt mondtam, hogy a siker az a saját fejlődésed, vagyis máshoz nem lehet viszonyítani a sikeredet, csak azt, hogy honnan, hova jutottál, egyéni fejlődés, ez maga a jóga útja, az igen. önfejlesztés, és hogy egy bizonyos szint után a tudásnak egy bizonyos mértékét, hogyha megszerezted, már nem lesz kihez fordulni, magadhoz kell fordulni, mert már tudod, hogy ott van a válasz. És hogy, na igen, ne Eszembe feled, jutott egy ne haragudj, nem, folytasd. mondja csak. Nem, csak eszembe jutott egy plakát. Van egy plakát Balin, a kedvenc strandomhoz, Uluwatuban, amikor vezetsz le, akkor van egy plakát Balin, ami amúgy hogy mondják, egy property management, egy Ingatlan iroda? ingatlan irodának a Hm? plakátja, az van ráírva, hogyha ha rossz döntést akarsz hozni, akkor kérdezz meg mindenkit. Na, igen, igen, igen. Szóval, hogy ez, de hogy ez valójában tényleg arról szól, nem az egóról, hanem arról szól, hogy az önvaló az tényleg tudja a válaszokat, mert ugye ott megvan az az igazi kapcsolódás az univerzumhoz. De ugye ez azért is érdekes, mert én például ugye szoktam mondani, hogy a hamis egót, meg az egót, az ne zavarjon meg, hogy másképp hívjuk, az ugyanaz. Mert ugye az ego, az a görög szó, azt hiszem, az annyit jelent, hogy én. Tehát, hogy elé tesszük, hogy hamis, ego, az azt mondjuk, hogy neked a hamis képed arról, hogy ki az az én. De valójában az én már önmagában hamis, mert ugye az önvaló, az ilyen individualizmustól teljesen elrugaszkodott dolog, tehát hogy ott már nincsen ez az elkülönültség, tehát mire valójában megtapasztalod, hogy ki vagy te, addigra már nincsen te. És ez például most ezt így levezetve lehet, hogy mondjuk egy kezdőnek ez ijesztő, nem? De. De ez az a fajta beleengedés, amiről beszéltünk, ugye még a felvétel előtt, ugye volt egy szó, amit nagyon próbáltál lefordítani magyarra, ez a Surrender. surrender, és akkor így próbáltunk hasonló értelmű szavakat találni, a szótárak sem találták el, és így, így szép lassan összeraktuk, és valójában igen. Szóval, hogy szerintem ezt a fajta, nem is az, hogy mindsetet, hanem hát attitűdöt kellene elérni a gyakorlónak ahhoz, hogy mondjuk egy ténylegesen benne legyen a folyamatban, és akkor ott annyi minden átértékelődik, szóval, hogy tényleg ott már nem számítanak az, hogy most mikortól és hány hónapot és hol, Ö, hanem sokkal inkább tényleg ez az önazonosság. És akkor itt megint bejön a képbe az, hogy oké, de hogyha az én hamis, akkor az önazonosság az hogy lehet valós? Hát úgy, hogy lelki kapcsolódás, hogy lelki életet él az ember. Amúgy a beleengedésre és a surrender szóhoz visszatérve, ez még egy másik aspektus a Balinak szerintem, amit nagyon jól el lehet sajátítani ott. Nem feltétlenül, vagy hát, hogy mondjam, inkább úgy mondanám, hogy az adottságoknak köszönhetően az ember a mindennapjaiba be tudja vinni, és szerintem a mindennapjaiból át tudja könnyebben ültetni egy-egy életterületre is. És akkor, hogy most ne ilyen, ne így, hogy mondjam, mondjak példát is, ha esetleg valaki nem volt balin. Szóval például szerintem nekem az rengeteget segített, hogy nem tudom, akár az időjárás, Uh-huh, hogy bármit terveztem, van, amikor teljesen elvitte a víz, uh-huh, akár tehát akár egy utat, akár egy nem tudom, egy találkozót, akkor akár ezek a szertartások, amiket az indonézek, vagyis hát a balinézek végeznek, hogy volt én, hogy el akartam menni valahova, és be volt zárva, mert ceremónia. Úgyhogy szerintem ez segít abban, hogy megtapasztald hogy beleengeded magad a dolgokba, az életedbe, hogy megengedéssel fordulsz
öm, dolgokhoz egyszerűen csak rájössz, hogy miért idegeskednél ezen, hogy így megnyugszik az ember, és így engedi, hogy történjenek a dolgok. Mert például nem a melóhelyre kell beérned időbe. Tehát, Ez igaz. tehát hogy az a te időd lesz, ha megtörténik a szertartás, ha elmossa az eső, te azt akkor is magadra szántad, és akkor ez így, ja, ez azért valahol szerintem összefügg a szabadsággal is. Igen, igen. De igen, de a természetadottság is abszolút aláírom. De közben meg, ha belegondolsz, akkor mit tudom én, ha mész A-ból B-be itt Budapesten, és lekésed a buszodat, egyszerűen nincs értelme mérgeskedni, mérgelődni. Mert, mert ez már megtörtént, és akkor csak újraírod a tervet, és ennek lehet, hogy így kellett lennie. Hát igen, Szóval, igen. hogy ott olyan szinten legalábbis én megtanultam, lehet, hogy aztán kontrollmániás voltam, és akkor Mhm. ez kellett nekem, de úgy éreztem, hogy olyan szinten ebbe bele tudtam engedni magamat, hogy jó, hát akkor történjen, aminek történnie kell. Amikor terveztem utakat, és lebetegedtem, és nem tudtam kimozdulni az ágyból, akkor is úgy voltam, hogy hát jó, akkor most ennek van itt az ideje, és nem másnak, és ez van. Na és azt el tudod képzelni, hogy ugyanennyi időre kimész, vagy akár többre is? Vagy ezzel kapcsolatban most mi a terv? Hogy mondjam másképp, legyen terv. Elképzelni el tudom, most inkább az időjáráson, megint csak az időjáráson, pontosabban az esős évszakon gondolkozom, mert hogyha ilyenkor megy ki az ember, akkor ugye az bőven bele fog lógni. Nem tudom, hogy azt bevállalnám-e az áradások miatt, Mhm. de amúgy magát a hosszúságot, azt simán el tudom képzelni. Szerintem amúgy nekem mindig is kellett egy legalább 3 hónap, 2-3 hónap, hogy így valahol megérkezzek. Mhm. Öm, és nagyon-nagyon jól éreztem magam, mondom ezektől, hogy mondják ezt? Attól függetlenül, hogy voltak ezek a kényelmetlenségek is. Hát Úgyhogy igen, meg abszolút. azért ez egy olyan mértékű tapasztalatot adott neked, hogy akár úgymond kiképezted magad egy túravezetővé. Most már csak meg kell szervezni a tábort. Igen, igen, és amúgy azzá is. Ez megint csak oda ív el vissza, hogy és ezt most nem is tudom, hogy most beszélgetésben említettem, vagy a telefonon, hogy én nekem nagyon szeretek jól csinálni dolgokat, szóval vagy csinálom rendesen őket, vagy nem csinálom, Uh-huh. és például a jogával is a jogoktatással kapcsolatban is így vagyok, vagy akár a túraszervezéssel, hogy nagyon nyilván nem áll minden a kontrollom alatt, de azért meg szeretnék bizonyosodni, hogy ez egy jó Hát főleg a Hormózi dolog lesz. szorosnak a mostani helyzetéből kiindulva, Igen, én ugye, igen. én el is engedtem, mert júniusban én is akartam Igen, vinni, tényleg. azt el is engedtük, de hát igen, figyelj, ezt is figyelgetni kell, én azért hallok olyan dolgokat is, hogy korán sem fog úgy begyűrűzni ennek a hatása, mint ahogy azzal riogatnak, de közben meg, hogyha nem látjuk a végét, akkor megint csak nagyon nehéz tervezni, de hát igen, szóval azért nyitottnak kell lenni. És Öm, azt hiszem Ne követnie bénítson le ez a helyzet. és követnie kell az embernek az éberségét ezzel kapcsolatban, szóval azt gondolom, hogy és akkor megint csak a beleengedés, hogy jó, most ez a helyzet áll elő a világban. Például én alapból úgy terveztem, hogy csak karácsonyra jövök haza, és aztán megyek is vissza, aztán volt egy kis családi dolog, ami miatt maradtam. Mhm. Tök oké. Ennek így kellett lennie. És Ja. megint csak nem ilyen szuper klisé módon, és mondom, nem mindig így gondolkodom, de úgy alapvetően azt gondolom, hogy minden okkal történik, és minden értünk történik, és hogyha ezt gondolja az ember, akkor igazából bármi is van, rendben van. Tehát akkor elégedett vagy. Elégedett vagyok, de azért azért vannak dolgok, amiket még szeretnék. És szerintem, nem tudom, te mit gondolsz erről, de én régebben azt gondoltam, hogy amikor az ember elégedett, akkor onnantól megérkezett, úgymond, és nem akar semmi mást. És én szerintem ezért nem voltam hajlandó elégedett lenni. De szerintem a 2 az the two can coexist, a 2 tud létezni egymás mellett. Hát tudod hogy? Szerintem úgy, hogy amikor ugye a különböző természeti minőségek más-más arányban vannak jelen, és most nyilván nem a tudatlanságról beszélek, persze nyilván azt se tudjuk elkerülni,
de hogy amikor a jóság meg a szenvedélynek az aránya ugye változik, akkor, akkor az sokszor pont amiatt, pont a vágyaknak a minősége, mennyisége, földhöz ragadtságán múlik ez a dolog. Tehát, hogy ott abból könnyebb motivációt szerezni, viszont folyamatos elégedetlenség spiráljába kerülsz bele, és hogyha ezt ugye a szatvikus minőség kezd el dominálni, akkor sokkal higgadtabban tudod ezeket kezelni, és attól még azt ugye tehet elégedetté, meg nem azt mondom, hogy a totális nem birtoklásba, meg szerzetesi létbe kell egyből tudod menni ahhoz, de, de igen, szóval, hogy a szenvedélynek a minőségét kell lejjebb szorítani ebből a szempontból. Ami megint olyan, hogy azért érdekes, mert, mert szerintem ebben van egyfajta ilyen, mm, nem, mi a pejoratívnak az ellentéte? Szóval, hogy, Jótól szóval, kérdezed. hogy számunkra a maga a szenvedély szó az pont, hogy nem pejoratív, töltetű, hanem egy ilyen, kvázi egy ilyen jó, vagy ilyen dicsérendő, vagy követendő dolog. De itt ugye a minőségben ez valójában a rezgést jelenti, az aktivitást, és ugye azt is túlzásba lehet vinni. És alapvetően ugye én erre gondolok. És itt a birtoklás is például ide tartozik, az anyagi javak felhalmozása, stb. Ez mind a szenvedélynek a minősége. És igen, szóval, hogy ezt így kiegyensúlyozni a szatvával, higgadság, nyugodtan viszonyulni a dolgokhoz, hogy abban egy tartósabb elégedettséget lehet elérni. De ugyanakkor viszont az ingerek másképp működnek. Tehát, hogy ezért is fontos azt látni, hogy az ember például készen áll-e arra, hogy mondjuk egyfajta inger, az inger szegénységnek ugye egy bizonyos szintjére. Mert az nem biztos, mert ugye beszéltünk arról, és én egyébként még most sem tudnék ezen sokat változtatni, hogy én azt elmondtam nektek is, hogy szerintem én ugye a szenvedély minőségébe fogok majd a végén úgy fogom meghúzni a, a szummát, hogy az lesz túlsúlyban, tehát ez egy emberi újjászületést fog eredményezni. De például szerintem az is fontos, hogy azért ezt így ne jelentsem ki, mert ugye én ezen a ponton érzem ezt, meg jó, 2 éve is ezt éreztem, meg most is, de ez nem jelenti azt, hogy 2 év múlva is ezt fogom. Tehát ugye erre is nyitva kell hagyni szerintem a lehetőséget, de jó, hogyha az ember vizsgálja azt, hogy ő például most mennyire alkalmas mondjuk visszavenni a rezgésből. Vagy az mennyire tud neki tényleges elégedettséget adni most. Vagy ez nem is neked szólt ez a kérdés, csak úgy általánosságban? Nem, Nem, csak, egyébként csak ezt általánosságban szólt a kérdés, csak kíváncsi voltam, hogy mit váltott ki belőled. Csak jött egy ilyen flashbackem, ahogy így hallgattalak az oktatóképzésről, és csak ezt Uh-huh. élveztem nagyon, úgyhogy igazából csak ennyi történt a fejemben. Ja, jó. Jó. De mi volt a kérdés még egyszer? Hát tulajdonképpen az, hogy, hogy te mennyire érzed azt mondjuk, hogy tudnál lejjebb adni kvázi így az aktivitásból, a rezgésből, az ingerekből, mondjuk ugyanolyan elégedettségi szint mellett. Amúgy most, amit említettél, az anyagi javakat, szóval például Balin és a saját életemben is én egy egyszerűbb életet élek, ha lehet így Uh-huh. mondani. Ugye Dániában is a minimalizmus a fő irány, és én Ja, ja. nagyon szeretem ezt az irányt, nem azért, mert trendi, hanem mert kevesebb impulzus éri az embert, és, Ez és egyébként, ezt mondtam én nektek is, hogy ez végül is a nem birtoklásnak az egyik megnyilvánulása, ez a pontosan, minimalista pontosan. mozgalom. Illetve azt látod az embereken is, amit beszéltünk korábban, hogy nem feltétlenül nincs sok mindenük, de nagyon boldogok. Úgyhogy szerintem, hogy mennyit tudnék visszavenni, ezt most így nem tudom megmondani, de azt gondolom, hogy nekem a megelégedettség, ugye azzal, tehát hogy azt gondoltam még egyszer annó, hogyha az ember megelégedik, akkor ergo motiválatlan lesz, akkor nem fogja mihajtani. Azt gondolom, hogy
A megelégedettség lehet egy ilyen baseline, Egy flow, nem? egy flow, igen, meg egy Hm. igen, nem jut Csak eszembe. kisebb frekvenciájú flow. Nem ez a hatalmas, hullámvasút, hanem alapvetően megelégedett az ember. Nem azt jelenti, hogy minden nap, minden órájában és minden percében, hanem úgy all in all, nagyjából, és ettől függetlenül teszi a Hogy dolgát. talán abban lehetne ezt sumázni, hogy a motivációja az nem a hiány tapasztalásából fakad, hanem egyszerűen az adásnak az igényéből, és ez már szatva. Tehát amikor már egyszerűen csak jót akarsz tenni, és az motivál, hogy jó legyél. Igen, és illetve abból, hogy becsatlakozol a tudásodba, és abból jön, hogy mit kell tenned, vagy hogy mit tegyél, és nem abból, hogy valakinek esetleg vagy bizonyítani, vagy valamit elérni, mert a társadalom szintjén ennek van értéke. Ez egy teljesen más, nem is tudom, mindset, vagy egy teljesen más módja a gondolkodásnak. Tudatállapot. Tudatállapot, Más meg tudatállapot, mert már kevésbé anyagi, hanem igen, inkább közelebb igen. van a spirituális Igen, igen. síkhoz. És akkor ugyanezt természetesen le lehet fordítani, vagy hát át lehet vinni a jóga oktatásba is, akár az órák tartásába, hogy én nem szeretnék semmit csak a pénzért csinálni, beleértve a jogát. Öm, Természetesen nem árt, hogyha az embert megfizetik, ha valamit csinál, de ne az legyen szerintem a motiváció, hanem az, hogy az embernek ez az útja. Mármint, hogy nyilván nem akarom megmondani, hogy bárkinek mi legyen a motiváció, de én saját életemet nézve én azt szeretném követni az energiát úgymond, vagy hát az utamon járni, és nem pedig a pénz által meghatározva lenni. És talán legkevésbé sem elítélve mondjuk azokat, akik jelenleg ugye kizárólag a pénzért De csinálnak valamit, de van erre egy csúnya szó, ugye prostituált. természetesen, és amúgy szerintem nagyon fontos, hogy ne ítéljük el az embereket semmi miatt, Mhm. szóval nyilván most ebben nem akarok különösebben belemenni, de nyilván egy olyan pozícióba kell az embernek lenni, amiből mondhatja, hogy ne a pénzért csinálj valamit. Igen, de én nagyon sok olyan prostit látok, akik bőven nem a megélhetésért csinálják, hanem talán mondjuk pont azért a státuszért, amit ez ad. De a lényeg az, hogy minél kisebb, tehát hogy minél ilyen instantabb egy jutalmazás, ugye annál rövidebb időre ad elégedettséget. Ezt ugye megfigyelték a tudod, az ilyen dopamin flash-eknél is, amit mondjuk egy ilyen Insta like, vagy ilyesmi tud adni. Pont most olvastam egy könyvet a dopaminról, nagyon érdekes. The More Molecule a címe. Fú, nagyon jó. De igen, igen, hogy mennyire. Illetve van még egy, azt hiszem az a neve, hogy Dopamination. Nagyon-nagyon érdekes, hogy ezek hogy hatnak az agyunkra, meg hogy ránk. Meg hogy De hogyan igen. lehet ezeket sokkal hatékonyabban termelni ilyen természetes folyamatokkal, ami Igen. tartós elégedettséget tud adni. Igen, és szerintem amúgy ezek például, ez egy nagyon, nem tudom ezt, hogy mondják, nagyon nis dolog, erről például könyvet hallgatni, de olyan szempontból, vagy olyan annyira megérti az embereket, meg önmagát, hogy aztán nagyon sokat segít abban, hogy tényleg egy hosszabb. És nem is szabadna, hogy ez egy nis dolog legyen, hogyha ennyire függőek az emberek ettől. Hogy odáig jutunk, hogy az ember WC-re nem megy el telefon nélkül. Abszolút, és ilyenkor jön a lelassulás és az elvonatkozás ezektől. Hát igen, meg ez egyáltalán ez a digitális detox jelenség. Erre is óriási szükség van, bár én még nem látom így a társadalom szintjén, hogy ezt belátnák, de hát ez is egy olyan dolog, mint hogy a dohányzásról is sokáig nem gondolták, hogy milyen káros, mert nem voltak eredmények róla, megfelelően kimutatva, most már azért ezek is ki vannak mutatva, és hát egyre több országban kezdik is betiltani amúgy a 16 év alattiaknak a social médiát. Az már más kérdés, hogy egyébként a végrehajthatósága ezeknek a jogszabályoknak az erősen megkérdőjelezhető, de hogy már ugye megvan ez az irány, és hogy ebben is nagyon sokat tudna segíteni az, hogyha a jogának az összes ilyen
módszerét, azt legalább hát legalább nem démonizálná mondjuk a kormányzati narratíva, most szerintem erre lehet is számítani, de azért az előző kormány, az tudjuk, hogy mikor a nemzeti alaptantervbe akarták berakni a meditációt, akkor azt konkrétan démon idézésnek titulálták. Ezekre nagy szükség. És minden olyan, Nagy amit szükség van. hallottam egyszer egy olyan aranyköpést, hogy hát hogyha egészségesen akarsz táplálkozni, akkor ugye először is semmit, amit a tévében reklámoznak, semmit ne vegyél meg. Na, hát ugyanez a helyzet sokszor sajnos a kormányzati narratívával, tehát ezért jó az, hogyha az ember holisztikusan szerzi az információt is, meg ugye a saját folyamatait, saját mentális folyamatait is így szemléli másokkal. Persze. És szerintem ahogy előre halad az ember a fejlődésében, vagy talán már a legelején is, a kritikus gondolkodása úgy fejlődik. Nekünk amúgy Dániában konkrétan voltak ilyen óráink az összes képzésen, de azért már vannak ilyen, jó látni ezeket a megmozdulásokat, vagy cégeket, például van, ha jól emlékszem, egy Offline Club nevű vállalkozás, ami talán Hollandiában, de valahol ott alakult, akik Uh-huh. mindenféle ilyen aktivitásokra hívnak embereket, és már nagyon sok európai és talán Európán kívüli városban is megtalálhatóak, amikor összeülnek az emberek, berakják a telefonjukat egy úgynevezett telefonhotelbe, és akkor csak beszélgetnek, kötögetnek, olvasgatnak, úgyhogy ezért jó irányba haladunk, azt hiszem. Én is abszolút ezt gondolom, csak tényleg nagyon egyre nagyobb felelőssége van az egyénnek is abban, hogy hogyan tájékozódik, mert egyre többféle információhoz lehet hozzájutni, ennek egyre kisebb része az, ami hiteles vagy használható. Abszolút. Úgyhogy ezért is fontosak szerintem ezek a beszélgetések is, mert itt ugye nem feltétlenül azt akarom megmutatni nektek, hogy ezek a hallgatók micsoda karriert építettek itt egy-két év alatt, mert ugyan erre is van példa, de nem ez a lényeg, hanem az, hogy ők elindultak a tudatosság útján, és hogy erről utána már nincsen letérő. Mm, És az ember, tudod, néha azt gondolja, hogy ja, pedig mennyivel kényelmesebb a tudatlanoknak az élete. De hát nem. Boldogok a lelki szegények? Valahogy valami olyasmi, igen, de hogy az viszont meg nem annyira valódi. Tehát, hogy és amikor majd fölébred, az mekkora sok lesz. Te meg már ébredezel, már évek óta, és hogy ez a folyamat csak a világosság felé visz. Ugyanez, igen, igen, de közben, az is olyan vicces, most csak azért mondom, hogy vicces, mert nem tudok rá jobb szót, hogy minél, amikor elindulsz ezen az úton, és minél többet tudsz, úgymond, Uh-huh. rájössz, hogy annál kevesebbet tudsz Ez igaz, de egy idő után azért ez át össze. tud fordulni, persze, persze. Hát ez tulajdonképpen arról szól, és ezért is van az impostor szindróma is, mert hogy azért akik keveset tudnak, hát nem látják magát a spektrumot, tehát nem látják, hogy mennyire keveset tudnak, mert olyan kicsi a kapcsolatuk a valósággal. Hogyha nagy a kapcsolatod vele, akkor azon a felületen már látod, hogy úristen, ez még hányfelé ö, ágazhat. De aztán utána meg én azt gondolom, hogy összeáll, igen. Na mindegy, hogyha 2 év múlva majd megint is beszélgetünk esetleg, remélem előbb is, de például most már a Gábort másodszor fogom visszahívni, mert éppen van egy olyan témánk, hogy a következő vendégem az a Gábor lesz, Hm. akkor azért nem kizárt, hogy erről is másképp nyilatkoznál. Hát nem kizárt, mert persze. Minden esetre most így zárásként még annyit kérdeznék tőled, hogy szerinted hol és milyen formában találkozhatunk veled itt Magyarországon, mint újfajta esemény? Ezen még ezzel kapcsolatban nem jött meg az információ, de Mhm. amit mondtam, vagy amit említettem, mindenképpen valami természetközeli, lelassulós, közösségépítős. Akkor végül is a kopaszigátot azt most kitűzhetjük úgymond egy ilyen Igen, a következő kopaszigát meeting azt. pointnak, és akkor majd az infók megjönnek, gondolom. Igen, igen, azt Instagramon kiteszem majd, és a többi pedig Egy év összeáll. múlva már szomatikus gyakorlás. Igen, igen, igen. Nem, azt még nem Simán. tudod, hogy mikor mész. Hát szeptemberben lesz egy képzés, úgyhogy majd meglátjuk, Aha. de folyamatosan van. De ezt is mindenképpen bele szeretném illeszteni a repertoáromban, de igen, egyelőre Kopaszigát, aztán mindig, amikor jön valami, akkor
Akkor kirakom Instagramra. Na szuper. Köszönöm még egyszer, hogy elfogadtad ezt a meghívást, és köszönöm a beszélgetést. Szerintem tök jó volt. Nagyon jó volt, köszönöm szépen. És remélem, hogy nektek is tetszett. Köszönjük a figyelmet. Sziasztok! Köszönjük, sziasztok!